a senki fiáról. Mint nagy kalap borult reám a kék ég, és hű barátom egy akadt, a köd. Rakott tálak között kivert az éjség, s halálra fáztam rőt kályhák előtt. Amerre nyúltam, csak cserepek hultak, és szájam széléig áradt már a sár. Utam mellett a rózsák elpusztultak, lehelletemtől megfakult a nyár. Csodálom szinte még a napvilágot, hogy néha még rongyos vállamra süt. Én, aki megjártam mind a hat világot, megáldva és leköpve mindenütt. Fagyott mezőkön birkóztam a széllel, ruhám csupán egy fügefa levél. Mi sem tisztább számomra, mint az éjjel, mi sem sötétebb nékem, mint a tél. A matrózkocsmák mélyén felzokogtam, ahogy a temetőkben nevetek. Enyém csak az, amit a sárba dobtam, és mindent megöltem, amit szeretek. Fehér derével lángveres hajamra és halántékomra ím az ősz feküdt, és így megyek, fütyülve egymagamban, megáldva és leköpve mindenütt. A győztes ég fektette rám a sátrát, a harmadtól kék lett a homlokom, és így kergettem az Istent, aki hátrált. A jövendőt, amely az otthonom. A hegytetőkön órákig pihentem, és megbámultam az izzadt kőtörőt, de a dómok mellett fütyülve mentem, és kiröhögtem a cifra püspököt, és ezért csak csók és korbács hullott árva testemre, mely oly egyformán feküdt csipkés párnák között, s az utca sárban megáldva és leköpve mindenütt. És bár nincs hazám, borom, se feleségem, és lábaim között a szél fütyül. Lesz még pénzem, és biztosan remélem, hogy egy nap nékem minden sikerül, s ha meguntam, hogy aranytálból éljek a palotákat, megint ott hagyom hasamért, kánkánt járnak majd a férgek, és valahol az őszi avaron egy vén tövis bokor aljában, melyre csak egy rossz csillag santa fényesült. Maradok egyszer François Villon. Fekve. Megáldva és leköpve mindenütt.